Nagy figyelemmel és csendben dolgoztak a diákok a TEC alapfokú művészeti iskola alapvizsgáján. A fiatalok 6 évig foglalkoztak az intézményben képzőművészettel, és az elmúlt évek tudásáról adtak ma számot. A TEC alapfokú művészeti iskola ugye Cegléd térségében több telephelyen képez gyerekeket kiváló kollégákkal, kiváló rajz képzőművész tanárokkal, és minden évben most már tényleg azt tudom mondani, hogy talán 10 éve már, hogy minden évben alapfokú vizsgán részt vehetek értékelőként, és lenyűgöznek a gyerekek munkái. Kisnébrecek Margit úgy fogalmazott: nagyon hálás azért a munkáért, amit a TEC művészeti iskola pedagógusai végeznek, és aminek eredménye ma is nagyon szépen látszik. Délelőtt 9 órakor kezdték a vizsgát, egy tanulmányrajzot kellett készíteniük, arról a csendéletbeállításról, amelyet a pedagógusok helyeztek el nekik. Fekete-fehér vagy színes rajzokat is alkothattak. Amikor ezzel készen vannak, itt egy portfólióvédés is zajlik. Ez azt jelenti, hogy bemutatják a korábban készült munkáikat, hogy milyen technikával készültek ezek a grafikai vagy festészeti alkotások. Akár lehetnek ezek tanulmányrajzok, lehetnek illusztrációk, meseillusztrációk, szabadon választott feladatok. És nagyon érdekes, hogy minden évben azt tapasztalom, hogy nagyon színes technikákkal dolgoznak a gyerekek, nagyon sokféle technikát alkalmaznak. A vizsgának volt egy szóbeli része is, ahol a diákok bemutatták az évek alatt készített portfóliójukat. Majd Kisnébrecek Margittal beszélgettek a technikai kérdésekről, arról, hogy hogyan készült egy-egy alkotás. Ez a vizsga azért is nagyon hasznos a tanulók számára, mert látják, hallják egymás tapasztalatait, valamint az értékelést is, de ilyenkor a pedagógusoknak is lehetősége nyílik szakmai konzultációra. A gyerekek életében ilyenkor egy szakaszt lezárul, de sokan természetesen nem hagyják abba, hanem tovább folytatják képzőművészeti tanulmányaikat.